Március 26-án átadták a Halmitelepi Általános Iskola új épületszárnyát. Az intézmény 4 tanteremmel, valamint foglalkoztató helységekkel és vizes blokkokkal egészült ki. Az ünnepélyes átadáson Szlahó Csaba polgármester üdvözölte az egybegyűlteket, majd ismertette a beruházás részleteit. Gyakorlatilag 2016-ban kezdtük a munkát. Igazából az együttműködési megállapodást akkor írtuk alá, aztán megterveztettük az épületet, és itt köszönhetem a tervezőket is, ugye Horváth Zoltán urat és kedves kollégáját, akik aztán ilyenre álmodták ezt az épületet. Csak nagyon sokáig ment a gondolkodás, merre menjünk fölfelé, ugye arról volt szó, hogy tetőteret építünk be, aztán javasolták, hogy az nagyon bonyolult, sokkal nehezebb szétszedni ugye az egész épületet, mint a nyaktaggal hosszabbítjuk meg, és így született meg ez a szerintem mindannyiunk számára sokkal praktikusabb megoldás az iskola számára is, mert ráadásul az építkezés alatt ugye lehetett tanítani is. Mondjuk a gyerekek ennyire nem örültek ennek, tehát neki talán jobb lett volna, ha nem így van, de azért úgy gondolom, hogy összességében nézve mindenki jól járt, mert jól elkülöníthető volt a munkaterület. Az átadáson részt vett többek között Szlahó Csaba vecsésváros polgármestere, a Nemzeti Sportközpontok képviseletében Kovács Norbert főigazgató, Pálfi Erika az Emberi Erőforrások Minisztériumának főosztályvezetője, dr. Medvigy Mihály a BMSK vezérigazgatója, a Nemzeti Fejlesztési Minisztérium részéről Kecskeméti Dorottya, Horváth Zoltán tervező, dr. Szűcs Lajos országgyűlési képviselő, Hadnagy Judit a Klebersberg intézmény fenntartó központ Monori tankerületének gazdasági vezetője, továbbá Horváth Énedre Uklára az iskola igazgatója. A nemzeti színű szalagot Szlahó Csaba polgármester, Horváth Énedre Uklára az iskola igazgatója, dr. Szűcs Lajos országgyűlési képviselő és Pálfi Erika az Emberi Erőforrások Minisztériumának főosztályvezetője vágta át, majd a Halmitelepi Általános Iskola diákjainak műsora következett. Nagyon dinamikusan fejlődő település részünk. Nem szeretném kiemelni egyiket sem, mert azért mindenhol tudunk fejlesztéseket véghez vinni. Azonban az iskolát tekintjük, akkor 2010 óta itt nagyon sok minden változott, és pozitív irányba változott. Tehát először sikerült az energetikai megújítást elvégezni az iskolán, a színezést, aztán a tetőfelújítást, majd lehetőségünk nyílott, ugye a Nemzeti Sportközpontokon keresztül, hogy
tantermekkel bővítsük az intézményt. Így elkészülhetett a terv 4 tanteremre, 2 csoportszobára és 1 kulturált vizes blokkra, ami még akadálymentesített is. És bizony, hát ezt hosszú-hosszú előkészítő munka előzte meg ezt a mai napot, ezt az átadást. És a kivitelezési munka volt a legrövidebb. Gyakorlatilag az előkészítő munkálatok vettek nagyon sok időt igénybe, a közbeszerzési eljárás, valamint aztán a használatba vételi engedélye megszerzése. Itt mindig olyan adminisztrációs kérdések jöttek közbe, amelyek azért lassították az átadást. Maga az épület az fél év alatt elkészült. Az igazgatónő is kiemelte, hogy igen, konstruktív volt a kivitelező, nagyon sok kérés van ilyenkor az iskola vezetés részéről, az iskolások részéről, ami természetes. Ezt ők igyekeztek figyelembe venni, és igyekeztek a plusz forrásokat is előteremteni. Gyakorlatilag 155 millió forintba került berendezve ez az épületszárny, és ebből 20 millió forintot fizetett az önkormányzat, a többit azt kaptuk az államtól, illetve beszállt például a bútorokba a monori tankerület is, majdnem 2,5 millió forint értékben, tehát nagyon jó volt az együttműködés a különféle szervek között, az önkormányzat, a beruházó, mint a nemzeti sportközpontok, valamint a tankerület is kitett magáért, tehát ennek az együttműködésnek lett az eredménye ez a bővítés, és most nem álltunk meg, hiszen az állami finanszírozások keretében a kézlabda munkacsarnok is itt fog megvalósulni. Igaz, hogy most úgy néz ki, hogy nem a műfüves pálya oldalon, tehát nem az iskolának nem a torna udvarán, hogy így mondjam, hanem itt a parkban előttünk kell megépíteni, tehát ezt át kell alakítani, magát a területet építési telekké kell tenni, ugye át kell tennünk a játszóteret vagy a tornacsarnok mellé, vagy a másik oldalra, azt majd meglátjuk, tehát ide az iskolai oldalra. Minden esetre most azon dolgozunk, hogy minél előbb ebből építési telek lehessen és beadhassuk, és az alapkövet ott is elhelyezhessük, a tervek rendelkezésre állnak, a pénz rendelkezésre, úgyhogy ott is építeni fogunk. Nagy öröm építeni, különösen nagy öröm intézményt, különösen nagy öröm, amikor gyerekeknek építünk, illetve hát nyilván a vecsési gyerekeknek, és remélem, hogy a vecsési családok ezt örömmel fogják birtokba venni mindezt a bővítményt most, mind pedig a később elkészülő tornatermet, illetve munkacsarnokot.